and we are so Woohoo! alive. We Hi, are so Aniko. alive. Ahos. How are Hey, you? Selena, how are you? Oh, trying to land, but I'm trying in vain. I will never land. Okay, so I'm gonna translate you. Yeah. Okay, so sziasztok! Egy picit beszélgetünk Szelenával, aki most érkezett haza Brüsszelbe az egyik állomásáról az európai turnénak, a Beszélgetés az entitások európai turnéjának Prágából, és éppen otthon tartózkodik, úgyhogy gondoltam, egy picit elkapom, és egy kicsit, hát úgymond bepillantást kaphatunk egy kicsit, milyen is volt ez az entitás kurzus, és milyen is ez az európai körút neki, hiszen Magyarországra érkezik hamarosan. In 1 week or 2 weeks, I can't remember exactly. But for those who don't know Hungarian, let me translate you. Aniko was saying that we were talking a bit before we started about this European entity tour, Talk to the Entities tour that happened or happens, and that I just came back from Prague. And she wanted to know a little bit of how things were happening because this class is going to Budapest. Did I translate you correctly? Yes, you are just perfect. You should speak Hungarian, I told you. I can't do that. But it was like, thank you for asking me for this moment to really be present and become aware with the changes that have happened along these 3 weeks of being away from home. Köszönöm szépen, hogy most kérdezel pont erről engem, amikor 3 hét után újra otthon vagyok, és egy picit tudok erről beszélni, hogy milyen is volt ez a 3 hét, és milyen újra itthon, és ugye 1-2 hét múlva érkezem Budapestre. És milyen az éberség, amit adott ez a 3 hét számomra. When I left for Croatia, I was like, oh, it's just going to be the maestro class and we're done. Amikor elmentem Horvátországba, akkor úgy voltam vele, hogy elmegyek a maestro kurzusra, és akkor így kész is vagyunk. Just, I know I have classes coming up, but hey, they're classes. Tudom, hogy hát lesznek kurzusaim, de hát azok csak kurzusok. And then I forgot that I actually asked, what would it be like to have a European tour of Talk to the Entities? Like literally, talk to the entities of all countries in Europe possible. Aztán elfelejtettem, hogy feltettem azt a kérdést, hogy milyen is lenne egy beszélgetés az entitásokkal európai turné. És feltettem ezt a kérdést. And then all of a sudden, instead of coming home, I ended up in Italy, and from Italy I went to Germany, and from Germany I went to Prague, and I was literally wondering, will I go home or will I go to Budapest directly? Aztán hirtelen csak azt vettem észre, hogy Olaszországban vagyok, utána elmentem Németországba, utána elmentem Prágába. Aztán azon gondolkoztam, hogy haza fogok egyáltalán menni, vagy innen fogok egyből Budapestre menni. And one of the nicest, or how should I say, nice and surprising things that happened. És az egyik legkedvesebb és legmeglepőbb dolog, ami történt, is that once you make a request, the universe is delivering. Abban a pillanatban, amikor egy kérést kiteszel az univerzumban, abban a pillanatban az univerzum ezt elkezdi neked odaadni, megjeleníteni. And there is one specific event that made me like realize, oh, what if we are allowing ourselves to be aware? And what if our awareness doesn't have to be right or wrong? Aztán volt egy esemény, ami lehetővé tette számomra, hogy éber legyek arra, hogy mi van, hogyha megengedem önmagamnak azt, hogy éber legyek, és hogy ennek az éberségnek nem kell se jónak, se rossznak lennie. I was in Berlin and I visited, like a tourist, I visited all the tourist places.
Berlinben voltam, és mint turista ellátogattam az összes turista látványosságokhoz. And it was very interesting to be able to perceive a lot of entity activity, but I didn't have words for it. És nagyon érdekes volt, hogy érzékeltem azt a hatalmas mennyiségű entitás, aktivitást, ami ott jelen volt, de valahogy nem voltak erre szavaim. But I knew that at some point I had to be righteous. I was right. I will do the fight. De aztán egy pontnál egyszer tudtam, hogy valahol egyszerűen igazamnak kell lenni, nekem lesz igazam, és egyszerűen harcolni fogok az igazamért. I was ready to fight everybody around. Kész voltam arra, hogy mindenkivel, aki körülöttem van, harcoljak. Especially when I saw that on one of the, on one of the papers that were hanging around the touristic site, that were saying, if you're not vaccinated, you have to stay outside. Főképp akkor, amikor az egyik ilyen turista helyen voltunk, és ki volt rakva a papír, amire kiírták, hogy ha nem vagy beoltva, akkor kint kell, hogy maradjál. I don't have a point of view over there. It's just that I snapped without a question. Hogy nincsen igazából erről nézőpontom, de abban a percben egyszerűen csak így becsapódott ez az egész, és így bekapcsoltam, kérdés nélkül. And then you know that question, who does this belong to? Aztán ismered azt a kérdést, hogy kihez tartozik ez? Somebody, something. Valaki, valami. Somebody in a body, without a body. Valaki, aki testben van, valaki, aki test nélkül van itt. Well, when I finally got myself to ask the question, it was obvious that there were a lot of entities who were still fighting a fight that was no longer there, not available, but there. Aztán, amikor végül feltettem ezt a kérdést természetesen, akkor jött meg a úgymond válasz, hogy éber lettem arra, hogy ott van egy csomó entitás, aki még mindig harcol ezért, aki még mindig itt van, és harcol ezzel. So what I did, I asked of myself to step out of the significance of a very righteous fight. Amit csináltam igazából az volt, hogy kiléptem abból, hogy harcolok az igazamért. I thanked them for levettem a jelentőséget erről. I thank them for having done that at their time. Megköszöntem nekik, hogy ők ezt megtették az ő idejükben. And I asked them if now finally is the space and the time to make a different choice. És megkérdeztem tőlük, hogy most van-e itt végül a megfelelő idő és a tér, hogy egy más választást meghozzanak. I cannot put in words the space, the peace, the silence, the quietness that came after the entity clearing. Nem igazából tudom szavakba önteni azt a teret, azt a csöndet, azt a nyugalmat, ami megjelent, miután megcsináltam az entitás tisztítást. It was like knowing that I contributed to something somehow and not knowing precisely what that was. Csak tudtam azt, hogy egyszerűen hozzájárulás voltam számukra, és nem tudtam, hogy mi volt konkrétan az a hozzájárulás. And the beauty of it all is that I didn't have to know what exactly was happening. I just knew stuff was changing. És a gyönyörűsége ennek az egésznek az volt, hogy nem kell, hogy tudjam, hogy mi az, ami történik ott, hanem csak azt, hogy tudtam, hogy dolgok ott változnak, megváltoznak. You know, to me, it became very clear that there where you want to step out of significance, you can actually be the wonder on two legs that you truly be.
Számomra tisztává vált az, hogy amikor leveszed a jelentőséget valamiről, akkor jelen tudsz lenni, mint egy két lábon járó tűnődés. And your awareness is part of the miraculousness that you truly be. És a te éberséged az része annak a varázslatnak, annak a csodának, ami valójában te vagy. And you cannot not be aware. És nem lehetsz nem éber. You can only find ways to cut yourself from the awareness. Csak igazából azt tudod megtenni, hogy így megtaláljál olyan módokat, ahol így levágod a saját éberségedet. But you cannot muffle or cloak your miraculousness. De egyszerűen így nem tudod elfojtani, vagy így lenyelni, elzárni a te csodálatosságodat. So what if instead of trying to find the significance of stuff, to go into the history of stuff, into the heaviness of stuff, we were willing to be aware of what we are aware, ask a question, and use a tool if we know when and how. Milyen lenne, hogyha ahelyett, hogy a dolgok jelentőségteliségében megyünk bele, egyszerűen csak hajlandóak lennénk éberek lenni arra, ami a tudásunkot, és kérdéseket tennénk fel, és csak az éberségünkkel mennénk. It's funny because entities are everywhere and there are more entities around than people in bodies. Nagyon vicces, mert hogy az entitások ott vannak mindenhol, és több entitás van, mint ahogy ember, aki testben van. And when you're not willing to be aware of them, they will find a way to make you aware. És amikor nem vagy hajlandó éberré válni, ébernek lenni rájuk, ők meg fogják találni a módját annak, hogy éberré tegyenek téged. And I'll give you just an example from what happened in Prague after the Talk to the Entities class in Prague. Csak mondok nektek egy példát, hogy mi történt Prágában a beszélgetés az entitásokkal kurzus után. For some reason, haha. Valamilyen oknál fogva, haha. I constantly lost myself in the city. I would know the destination and I could not reach there. Valamilyen oknál fogva egyszerűen folyamatosan eltévedtem a városban. Tudtam, hogy hova kell mennem, de egyszerűen nem tudtam oda elérkezni. It's so funny because the same thing happened to us with Angela when we were in Brussels. Yes, and how does it get any better than that? Nagyon vicces, mert ugyanez a dolog történt Angival és velem is, amikor Brüsszelben voltunk. But the funny part was that it was funny to me. So I allowed it to happen. A vicces része az, hogy vicces volt számomra, úgyhogy megengedtem, hogy ez történjen. But then it wasn't funny anymore. I just got angry. Aztán egy idő után nem volt már vicces, úgyhogy ideges lettem. Imagine this. Trying to find the location, which was 50 meters further down the street. And your GPS were saying you arrived, but you were 350 meters away from the location. And you do that for half an hour. Képzeld el ezt, hogy a hely, ahova szeretnél eljutni, az 50 méterre van ott az utca végén. És a GPS azt írja ki, hogy megérkeztél a helyszínre, amit kerestél, de 350 méterre van innen. És ezt már csinálod egy óra oszlája. So what do? You either get angry, you either start laughing, or you start asking a question. Who or what are you aware of? Igen. Yes. Mit tehetsz ilyenkor? Vagy ideges leszel, vagy felteszel egy kérdést, és megkérdezed, hogy oké, vagy nevetsz, és vagy pedig felteszed a kérdést, hogy oké, mi az, amire most éber vagyok? What acknowledgement can you be for yourself and for the entities that will allow you to no longer be at the effect of them?
But you're the one who's in charge. Milyen elismerés lehetsz önmagad számára az entitásokkal kapcsolatban, és ami lehetővé teszi számodra, hogy tudjad, hogy te vagy az, aki a vezető, aki a főnök itt. Exactly. And when you're willing to look at that, well, there is a lot of lightness that comes with it, and then you have a lot of tools available to deal with it. És amikor hajlandó vagy erre ránézni, akkor hatalmas könnyedség jelenik meg, egy csomó eszközed van a birtokodban, amit használhatsz, és tudod ezeket a helyzeteket kezelni. So after having been angry for a while, I started again walking in the city. I lost myself again, but I knew at this time I was laughing, and I knew, okay, you're not getting to me. It's just funny that you chose a different way for me to reach the destination. Aztán egy idő után idegeskedtem, aztán abba hagytam az idegeskedést, és utána elkezdtem nevetni, és egyszerűen csak mentem, és egy óra hossza után úgy voltam vele, hogy ez biztos, hogy valami más módja annak, hogy eljussak oda, és hogy mi ez. So there you can have a lot of fun. You can not, but if you're willing to acknowledge that you're aware and that your awareness is your gift and not a curse, I wonder what else is possible for us and the whole world. Hogy ha hajlandó vagy elismerni azt, hogy te éber vagy, és ez éberség, és nem egy átok, akkor egyszerűen bele tudsz abba lépni, hogy mi az az ajándék, ami lehetsz te ennek a világnak. And finally I sat down at the terrace and I was like, oh wow, everything that I am talking about in a Talk to the Entity class was translated live in the activity around the city after the class. Aztán leültem egy teraszra, és leültem, és elgondolkoztam, hogy úristen, hát pont ez az, amiről beszéltem a beszélgetés entitások kurzuson, és minden, amiről ott beszéltem, az most így az életben megjelenik számomra. And this is priceless. És ennek egyszerűen felbecsülhetetlen ára van. When you start to acknowledge what you're aware of, the receiving is also opening up. Amikor elkezded elismerni azt, hogy mire vagy éber, egyszerűen a befogadás is elkezd kitágulni. And when you receive more, you be more. And when you be more, the whole world is becoming greater. Amikor többet fogadsz be, akkor egyszerűen többé válsz. Amikor több vagy, akkor az egész világ nagyszerűbbé válik. And how does it get any better than that? És hogyan lehet ez még ettől is jobb? I would say, have a taste of what that is for you. Have a taste of what entities could be for you. And then if there's something fun, we have a lot of stuff coming up. We have the beginning class coming up. We have only the intro class coming up. We have a lot of free Zooms that we did with Hungarian translation. So I wonder, is now the space? Én azt mondom, hogy csak kóstolj ebbe az egészbe bele, nézd meg, hogy ízleld meg az energiáját, nézd meg, hogy milyen lehetőségek vannak benne. Egy csomó dolog fog Budapesten is elérhető, csomó dolog lesz Budapesten is, lesz 2,5 napos beszélgetés az entitásokkal kurzus, lesz lehetőség csak részt venni az intro esten, ami csak a bevezető előadás, egy csomó zoomot csináltunk, amihez van magyar fordítás is. Szóval mi az ajándék ebben neked? I know there's a lot more coming up, and they are pulling me to Budapest like crazy. És tudom, hogy még egy csomó minden fog megjelenni, és ez a fantasztikus dolgok, amik megjelennek, egyszerűen csak húznak befele Budapestre őrületes módon. And there's one more thing that I would like to add
it's basically in Budapest that I first became aware that I was aware of something that is not seen. És amit szeretnék még megosztani veletek, hogy Budapest volt az első helyszín, ahol éberré váltam arra, hogy éber vagyok arra, ami nem látható. Basically, it wasn't Budapest, it was Győr, but it's, well, you know, Nem it's Budapest Hungary. volt, hanem Győr volt, de hát ez is Magyarország. Yeah. And it would be really, really interesting to me to see how my awareness increased and what your awareness is going to contribute to something that we all know, but we don't put words on it. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy meglássam azt, hogy az én éberségem hogyan nőtt, hogyan tágult, és hogy a te éberséged mi az, ami hogyan járulhat ehhez az egész, hogyan lehet hozzájárulás ehhez az egészhez, ami itt növekszik, és hogy ami megjelenik itt számunkra. What do you know? Mi az, amit te tudsz? What I know is not important. What's important is what you know. Mi az, amit te tudsz? Amit én tudok, az nem lényeges. A lényeges az az, hogy mi az, amit te tudsz. And if you say, you know what, I don't know where to start with, we have a manual, we have the tools, just be curious. Ha nem tudod, hogy hogyan is kezded el ezt az egészet, van egy kézikönyvünk, ott vannak az eszközeink, és csak légy kíváncsi. And that's it. És ennyi az egész? Ennyire egyszerű. It's so simple. Can it be so simple? It can. Lehet ennyire egyszerű? It can. But if you have this point of view that you have to bang your head against the walls, well, maybe this is not your time. I mean, this class is not for everybody. If you're willing to hold on to the struggle, sorry, we're speaking about ease. Hogyha igen, lehet ez ennyire egyszerű, hogyha te azt ha van egy olyan nézőpontod, hogy neked mindig a falba kell, hogy verjed a fejedet, akkor lehet, hogy ez a kurzus nem neked szól, nem most van itt az ideje. Ez a kurzus leginkább tényleg a könnyedségről szól, a önmagunk könnyedségéről ebben a témában. So if you're looking for having more ease with your miraculousness, this is the place. Hogyha még több könnyedséget keresel az önmagod csodálatosságával, akkor ez az a hely, ami rád vár. And köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen! Sziasztok! Annyira örülök, hogy jössz. Én is. No, I don't know how to talk. I don't know. Okay, I will learn. I will do my exercises so that I can speak to you. So your mother was Hungarian. She had her mother tongue was Hungarian. I'll tell you the story when you come in class. I'll tell you the whole story. Oké, az anyukájának az anyanyelve az magyar volt, és hogy elmondom nektek az egész történetet, amikor a kurzuson leszünk. I'm so excited. Nagyon izgalmas, és nagyon-nagyon várom. So kisses and hugs, everybody. We will put a link somewhere. Choose whatever makes you happy. Csókok mindenkinek, nagyon örülök, hogy találkozunk, berakjuk a linkeket, amint tudtok regisztrálni, kérdésetek van, nyugodtan keressetek engem, magyar fordítás lesz a kurzuson, én fogok fordítani, és tényleg, ha bármilyen kérdésed van, bármi kétséged van, nyugodtan keres engem, Szelenának is írhatsz, és igyekszünk válaszolni, és segítségetekre lenni. Szóval, see you in Budapest on the 2nd of December. I cannot wait. Viszontlátásra! Találkozunk Budapesten. Viszontlátásra!